Érti a Matasi, vagy... Picit értem, de azért kérek akkor elismétlem magyarul. Tehát, hogy mi az általános struktúrája a turizmusnak itt Krishnavölgyben? Ez egy nagyon érdekes kérdés a számunkra, mert mi is szeretnénk farmot, de ez a turizmus ez az, ami igazából a prédikálás arcolta a farmnak, és hogy ez az, ami megtölti élettel az egészet, ez a prédikáló szellem. One of the main questions I have is that at least in the US, New Vrindavan was made like tourism friendly, but then they lost the desire to grow anything or be self-sufficient or live like a farm. It just became only tourism. Tehát, hogy mik a fő kérdésem? Az első kérdésem az, hogy az olyan farmok, mint például Új Vrindában, akkor berendezkedtek a turizmusra, tehát hogy ott akkor azt kezdték el, viszont így kikapott a vágy arra, hogy akkor az önfenntartás meg a termelést akkor csinálják, és hogy what is the solution for this problem, I guess? Well, how are you balancing mission and tourism? Because tourism, so many demands are there. Sometimes goes against simple farm. So. Tehát, hogy van benne egy ilyen ellentét, és hogy hogyan balanszoljátok a missziót és a turizmusnak lehet, hogy nagyon sok olyan követelménye van, ami ellentmond mondjuk az egyszerű életnek, vagy az egyszerű farm elképzelésének. Is it okay if we turn that fan on and get a little circulation? You probably. Szóval a balanszot nagyon nehéz Krishnavölgyben, mert van az önfenntartás, van a murti imádat, oktatás, turizmus. It's very difficult to maintain a balance in Krishna because there are many departments like deity worship, there is the farming, there is tourism, there is education. De erről is szól a vallásom, hogy mindenki a természete szerint megtalálja azt a területet, ami vagy nagyon egy ilyen természetközeli életmód, vagy egy nyüzsgő, mint a turizmus. But Varnashram is about finding what is suiting work for our nature, and so naturally someone will be more attracted to natural things like farming, and some more lively like the tourism for some other people. Nem tudom, hogy a kezdetekről a férjemmel, vagy valakivel tudtak-e már beszélni olyan témáról, hogy hogyan keresték meg a földet, hogy pont itt, Somogyvámoson legyen Krishnavölgy. So I don't know how much you have spoken with my husband about the beginnings when we were buying the land and hogy hogyan vásároltatok földet, és hogy az hogyan? Family business. Hogy az országban kerestünk egy földet, igazából looking around the country. Önfenntartáshoz egy jó minőségű biotermesztésre alkalmas terület. Which is suitable for bio, like organic agriculture. Yeah. Turizmus szempontjából nem jó helyen van, ez egy zsákfalu, tehát nincs átjáróforgalom, nincs infrastruktúra, úgy tömegközlekedés. From a point of view of tourism, it's not an ideal place because it's like a secluded place, separated from all the infrastructure. There is no good public transport here. Very interesting. Viszont közel van a Balaton, úgyhogy nyáron nagyon sokan jönnek. But since the Lake Balaton is very close, then in the summertime many people are coming visiting. Very interesting. A turizmus az igények, a vendégigénye miatt épült ki. So the tourism was built because of the demand from the part of the visitors. From the what? From the demand on the part of the visitors. So they were coming and so they needed to facilitate. So initially there was no idea of tourism. Tehát eredetileg nem volt terve a turizmus annyira, tehát nem volt annyira szempont. Nem a fő hangsúly volt, nyilván a prédikálás az maga a turizmus egy ilyen helyen.
It wasn't the main concern or main focus. Of course, the preaching itself in a place like this means tourism. Okay. Úgyhogy tervezték, hát én akkor még nem itt éltem, tehát tervezték a prédikálást, de nem kifejezetten egy olyan turisztikai központ volt a cél, hogy étterem, ajándékbolt. A cél az az, hogy önfenntartás, Prabhupád elvei szerint, murti imádat. So, of course, they were planning on preaching, but this preaching wasn't imagined in such a way that this is like a cultural center with a gift shop and restaurant, but rather the focus was to have Prabhupada's vision of self-sustenance and giving a positive alternative. Okay. Tehát nem az a törekvésünk, hogy rekordszámokat elérjünk egy csúcs szezonban, vendégszámok, So our endeavor isn't that we beat the record in the visitors' numbers, hanem hogy egész éves látogatottságot fent tudjunk tartani. but to maintain the whole year visitors every Season. every season. És nem egy Disneyland típusút szeretnénk, ahol a gyerekekre van rá egy sok játék, sok lehetőség, And we wouldn't like to create like a Disneyland with many different entertainment for Oh, for kids. yes, okay. hanem inkább az oktatás, és azért is most azon van a fókusz nálunk, hogy ilyen elvonulásokat tartunk, több naposakat. But rather it's based on education, so we invite people to learn here, so we have these kind of retreats, but we advertise that the people can come to the farm for few days and learn about themselves, learn about nature. Do service like this. Vagy csinálnak szolgálatot is. Igen, igen. Service also. A Krishna völgyi búcsú az egy nagyon nagy ilyen tömegrendezvény. This buchu is like very great, so it moves masses, many people come. Szoktunk kérdőívezni vendégeket, hogy a véleményük, visszajelzés. We do questionnaires with every visitor, what is their opinion, how is The the favorite whole part. thing. És ez most 10 éve volt kb. És akkor mindig az jött ki a vélemény, hogy több Krishna tudat, több filozófia. So this questionnaires was going on 10 years ago, and the result was always more Krishna consciousness, more philosophy. The people were Really? interested. Really? Úgyhogy ez az irány nekünk. Nice. This is the direction. Amit most fejlesztenénk, az az önfenntartás bemutatása, mint egy látogatóközpont. So what we want to improve now is to display more the self-sufficiency and how it works. Yeah. Tanfolyamok működnek már évek óta. There had been trainings or educational programs since years about this. De egy épületet szeretnénk, hogy egész évben lehessen. But we would like to dedicate a complete building so throughout the whole year there can be visitors come there and learn about this. When they're asking about more Krishna consciousness, more philosophy, how are you facilitating that, or how do you plan to facilitate? Amikor azt kérik az emberek, hogy legyen több filozófia, több Krishna tudat, akkor azt milyen közegen keresztül, milyen módszerrel adjátok át nekik, vagy tervezitek a jövőben fejleszteni? Ez nagyon egyszerű, mert vannak most már több szanyászi és idős bakták, és ők ilyen kis beszélgetős helyeket alakítanak ki, árnyékos helyen, 20-30-100 ember odaül, és különböző témákban, lélekvándorlás, reinkarnáció, van, amely csak fiatalokra fókuszál. So there are very simple facilities, like there are sannyasis and senior devotees who have like different spots in Krishna Valley where they are just speaking of the philosophy. Like 50 to 100 people come, they sit down, they listen to the devotees. There are specific programs for younger generation. Multiple classes like that? Hogy több ilyen lecke is zajlik egyszerre? Tehát, hogy, Egyszerre nem, hanem többfajta tematika. Van, aki előadást tart, van, aki kötetlenül beszélget, van, ahol a csapázást mutatják meg, van egy ilyen kis mantraösvényünk. So there are rather different styles of introducing. Some devotees like to give a lecture, some are more like just interactions, One-on-one.
Just talking. Yeah, discussing. talking, question answer, and some are introducing japa, Okay. Hmm. Okay. the different. Books also? You also Yeah, look yes, into yes, books. many places. Many Igen. places in books. Igen, a Bucsúban az egész templomszoba az egy könyvárosító. In the Buchu, the whole temple is like a book distribution area. Uh-huh. Nice. So Krishna Valley started in 94. DD's installed 96. When did outside people start coming more and more? Which year? Hát 93-ban alakult How many Krishna years? Völgy, 96-ban jöttek meg a múrtik, és hova lehetne belőni azt, amikor úgy igazából elkezdtek jönni az emberek? 96-ban volt a templom avatás. In 96 the temple was Established. established. Yeah. És már előtte jöttek a vendégek, semmi nem volt, csak fű. Utak se voltak. And even before some guests were coming and there was even no roads, just grass. Mert az egész országban a Wow. szankirtanosok erre gyűjtöttek, Because in the whole country the Sankirtan devotees were collecting for the farm. és Ah. azt mondtuk, hogy épül Somogy, már most volt szó róla. Már csak rajz volt, mert nem volt fotó, mert nem volt mit lefotózni. So we spoke about that on the Sankirtan. We couldn't show any pictures, but we had some drawings, and we showed the people the drawings that what we planned to build. Nice. Szóval Wow. tudták, hogy lesz valami, So they knew that there's gonna be something going on here. és jöttek, és akkor So az they came. idegenvezetés. So they would visit because of that. Úgy történt az idegenvezetés, hogy mentek a bakták a fűbe, és mutatták, hogy ott lesz a templom, ott lesz az iskola. So the devotees showed them around in a way like, okay, here will be the Gosala, school, yes, Gosala, here will be the temple. So The empty land. yeah, empty land. És nagyon lelkesek voltak az emberek. The people were super enthusiastic. Really? That's Szóval wow. a hír az megvolt, mert rengeteg szankirtanos voltak. So there was news going around the country because the Sankirtan devotees were telling people. It's like Okay. Prabhupada when you're sitting on the bench. Én szankirtanoztam az első 10 évben, The first 10 years I was doing Sankirtan. és amíg nem volt Krishna völgy, addig nagyon nehéz volt a szankirtan. And before we had Krishna Valley, for me the Sankirtan was very difficult. Támadás, hogy szekta vagyunk, meg hasonló Attacks that politikai. we are a sect and political attacks. Ah. És amikor meglett Krishna völgy, akkor így megolvadt az emberek szíve, And then Krishna world came to exist, then people's heart just melted. és And, akkor mondta, hogy nem adok. Ó, Krishna völgy, jöjjön be! and then they said, no, I won't give. Oh, Krishna Valley, okay, please come in. Well, how did Krishna Valley help change the opinion this is some weird cult? You're still dressed weird, you still distribute these books and people give up jobs, and how did Krishna Valley help change that opinion of being a cult? Actually, yeah, a farm out in the country is kind of what cults do anyways. That's like, at least in the West. Tehát, hogy látod, hogy a farm az hogyan járult hozzá ahhoz, hogy ez a koncepció az emberekben, hogy egy szekta vagyunk, az levonuljon, mert mi mindig fura ruhába járunk, mi mindig könyvet osztottunk, és ráadásul Prabhu mondja, hogy a szekták azok általában szeretnek amúgy is ilyen elkülönült ilyen kis dolgokat így létrehozni, hogy akkor hogyan segített az embereknek így átformálni ezt a képet a filmben. Hát talán annyi lehet, hogy itt nem egy hittérítésről volt már szó, hanem mi itt élünk, így élünk, gyere nézd meg, ez mindenkinek jó, hogyha így él. So maybe the side that this is not a particularly preaching activity in their eyes, but this is how we live, and we invite them to, okay, see, you can live simply like that, and it's good for everyone. Harmony it's with nature and like that. yeah. So it's not like a direct preaching activity that is directed to them by this book. You know, listen to this philosophy, but Dolgozunk. we are living our life, and it's just a positive example. We are working ourselves in a way that is recognizable for them. Az országos megítélésben nagyon-nagyon nagy szerepe volt az akkori sajtósnak, a baktának, aki a kommunikációt vezette. In that time, it was a huge impact on the social view in the
what is that? Like the newspaper. Hogy mondják ezt a sajtót? Média. In the Yeah. media, there was a devotee who was working and he had a lot of influence there. Ez a Krishna Lila Mataji volt, It's Krishna most Lila Mataji. Amerikában él. She's living in America now. A mai napig emlegetik az emberek. Still people are mentioning her name. Yeah, we heard about her. She was in the political and the scenario and all that. She was very influential. The devotees told us. Nagyon nagy erőfeszítés volt, Great effort was there. de ő nagyon-nagyon ügyes volt ebben. But she Azóta was- sem találtunk olyan, aki Very efficient in this, and still then we couldn't find anyone who was Ezzel such nagyon sok. successful. We would like to meet her because she's in the US. We would like to meet her. Szeretnénk vele találkozni, hogyha is ott van Amerikában. It was in Florida, right? Alachua. Seems like it. I don't know. Who's she living with? Who's her husband? Ki a férje, vagy ki vele? nem tudom, én csak Facebookon látom Danka Krisztina polgári neve, Uh, Krishna Lila. I only see her on Facebook. I don't know her current. Ráda Krishna Prabhu össze tudja kötni. Radha Krishna Prabhu can connect. Okay. I'll ask him. And so, how long did it take after Krishna Valley was started for people's opinion to change of the Krishna consciousness movement? Milyen hosszú idő volt, miután megalakult Krishna völgy, hogy az embereknek így átformálódjon a véleménye? Ez milyen hosszú idő volt? Hát ezt nehéz megítélni, meg nem csak Hard to- Krishna völgy, a food for life, az ételosztás, az hasonlóan segített abban, hogy ne csak egy naplopó fiatalokat lássanak, hanem ezek segítenek, dolgoznak, gondoskodnak a szegényekről. So it's hard to tell because also in this regard the Food for Life was impacting the public view to see that these people are not just some useless young people who are wasting their life, but they are actually doing something, welfare activities, something for the common good, for the society, and they are working hard. So the public view was changed also because of them. Amikor átadtuk Krishna völgyet, nagyon sok vendég jött, ott már szerintem meg is történt ez, hogy azzal azonosítanak minket, hogy Krishna völgy, és nem azzal, hogy az utcán pár fiatal koldul. So just by opening up the doors for visitors to come and the visitors start to come, then it really began big time, because then the understanding of the devotees was not anymore like identical with what they see on the street, but it's more like they remember Krishna Valley and the self-sustaining farm when they see Hare Krishna, not just the direct preaching activities. Yeah. The Okay. philosophy from the books come to life. Food for life. And when was Food for Life started? Szerintem a kezdetektől, nem emlékszem. I think right in the beginning there was Oh wow. Okay. Food for Life. Very good. Budapesten van a Very központ, good. érdemes őket is megkérdezni. Találkozunk velük holnap. Jó. Okay. Are there any other in the U.S. communities like this are called intentional communities? So it means that people come together, they live together with an intention, maybe religious, non-religious, but are there other forms, eco kind of things in Hungary? Tehát, hogy Amerikában az ilyenfajta közösségeket, ami mondjuk Krishna völgy ilyen szándékos közösségnek hívják, ami azt jelenti, hogy az emberek azért vannak együtt, mert van valami közös szándékuk, vallásos vagy nem vallásos, de valamilyen szándékuk van. És hogy itt Magyarországon van-e más olyan farm vagy ökoközösség, amit ilyen kategóriába lehetne mondjuk sorolni? Több olyan van, ami nem vallásos, inkább az önfenntartás. Multiple ones which aren't religious but it's rather self-sustenance. There are there. Van kapcsolat is velük, We have even connection with them. szoktunk találkozókon együtt részt venni. We participate in meetings with them. Meg is néztük egymást, hogy Mi- ki hogy működik. Went visiting each other, how one works and the other works, exchange. Párta Prabhu, ő nagyon sokat tudna erről beszélni, ha ez érdekli őket. Partha Prabhu could speak a lot about this if you are interested more in this Ha regard. nincs ott a vallás, akkor általában ezek széthullanak, vagy az elvek
sérülnek, vagy feladják őket. So when there is no religion behind it, then generally they fall apart, Yeah, or freeze they up. are compromising their principles after some time. Okay. Are they like competition? Like because they're there, people don't feel that you're very special, or do you understand? Like because they're there, you're just one of them, and people's your visitors and all it's reduced, or still people are very interested in what. Hogy van bármi hatása, mint egyfajta ö, konkurencia ezeknek a farmközösségeknek, az embereknek van-e emiatt valami változás, hogy hát igen, vannak ezek a farmok, és akkor ez csak egy közülük, és hogy emiatt mondjuk kevesebben jönnek, vagy ugyanannyian jönnek, és igazából nem jelentős. Nincs konkurenciánk, tehát ez egy No annyira concurrency. egyedülálló, mert itt van egy védikus kultúra, egy önfenntartó közösség, és nem egy skanzen, hanem itt élünk. Van egy-két ilyen régi magyar skanzen falu például, ez csak egy bemutató. Sok téren olyan különlegesek vagyunk, hogy nincs konkurenciánk igazából. So in many regards, this Krishna Valley has no concurrency because it's just so unique. We have a living Vedic culture here. We have the main thing is that we are living here and we are performing self-sustenance. There are some other villages which are like presenting the idea, but they are actually not living there. So it's like a museum, open air museum, like a skanzen it's called. And so, but it's not the same when people are also living here life. I understood. When when people visit, do they? So you're saying self-sufficiency, simple living, but then sometimes somebody may criticize, oh, you have solar panels, this, that. Do they say these things, or are they still very happy and very impressed? Tehát, hogy van ez hangsúlyozva, ez az egyszerű élet, az önellátás, és hogy ennek ellenére vannak-e olyanok, akik így kritizálják azt, hogy amikor jönnek, hogy akkor mondjuk napelem használat, vagy bármihez hasonló, vagy jönnek és még mindig örülnek és boldogok, hogy csinál, hogy van valami. Hát ez elég talán. Mondjuk azt mondom, hogy egy évben 3 ember. Maybe 3 persons a year who are like extremely critical. Yeah. 3% or 3 persons? 3 persons. Oh, okay. Anyways, forget about that. Azért jönnek ide, mert tetszik nekik, és akarják látni, hogy Okay, good. hogyan élünk. They come here because they like it and they want to see how we live. És nem azt hangsúlyozzuk, hogy egy tökéletes, önállátó közösség vagyunk. We are not emphasizing that we are a perfectly self-sustaining society, Hanem erre törekszünk. but that we are endeavoring for that. Nice. Vannak traktorok például, We have, for example, these tractors, Yes. mert az átállás az nem egy év alatt történik, hogy csak because it is not just 1 or 2 years to go completely natural. Yeah. It takes time. You need manpower, a lot of manpower. Now, does religion affect? Like I know Hungary is largely Christian, Catholic, Christian country. Does religion affect people's view and approach towards Krishna life? Do they feel like, oh, you're worshipping the demon, you know, some Satan, you're whatever? Tehát, hogy Magyarország vallási beállítottsága az ugye alapvetően, ha jól tudjuk, akkor keresztény, katolikus, és hogy érezhető az mondjuk, hogy az emberek mondjuk emiatt megítélik az egész dolgot, hogy akkor itt tudom, a sátánt imádjuk, és akkor, vagy valami démont, és akkor Devil, you worship the devil. az ördögöt. hát a 90-es években volt legutoljára ilyen. Last time it was in the 90s, Really? when these kind of things occurred. Nagyon erős a külső kommunikációnk, Our outreach communication is very strong. a politikusokkal való kapcsolattartás, Our relationship with the politicians, és
és fontos, hogy a médiában a kezdetekkor, a Krishna Lila idejében nagyon sokat voltunk a tévében. And it's very important factor that when Krishna Lila Mataji was here, we were very often in the TV. People could see. Én szankirtanozni házaknál voltam, panel. I was going into like these panel buildings, these huge buildings to Sankirtan. Kinyitották. It has a specific name. A When mall? this has no these High-rise. high-rise buildings like Skyscraper. not skyscraper, but these more like Office the communist, buildings? socialist Apartments? Office building. apartment buildings, which are like little Residential. Hmm? Residential? Yeah. Okay. Sorry, A I lényeg, couldn't- hogy beláttam a szobába, amikor kinyitották az ajtót, és minden nap rólunk volt valami a tévében. So when they opened the doors, many times I could see the TV, and every day there was something about Hare Krishnas in the TVs. Really? What would you Könnyű speak volt on the TV? szankirtanozni. It was easy to do Sankirtan. What would they speak on the TV? Every day or every other day, what would you speak about? Report Krishna Lilával, bemutatása az ételosztásunknak, Krishna völgyi fesztiválok, mindenféle. Every kind of thing. There was some report in Krishna Lila. There was like description of our food for life, festivals in Krishna Valley, and such things. Apparently Shiva Raj is like famous. Yeah, for those. Yeah, he What- is. He was in the European Council or something. Igen, ő is religious nagyon sokat leaders. voltam ugye tévében. Or like He big was thing. also in TV many times. Are you saying Az like emberek őket névről ismerték. So people knew them by name. So these are you saying like people- commercials or like they had their own reklámok, TV? vagy Is it advertisement or interviews and news Nem channels? reklám, interjú, report, akkor ilyen hírekbe. beszámoló, úti Not ajánló. advertisements. Mhm. Not advertisements, but like reports and like documentaries sort of things Oh, going right. in the as On like Impressive. major channels in Hungary, like local ilyen főbb news. csatornákon. Főbb csatornákon, igen, és pont azért, mert main channel. egyedülállóak vagyunk, Because we are ezért unique. nekik is ez jó. a For tévé. them it's a good, Különlegesség. it's some Yeah. specialty. Wow. Now that there is nobody watches TV, everything watches on the phone. How are you doing that kind of reach? What do you do? Mostanában, hogy a tévé már kevésbé népszerű és inkább telefont használnak, mi a stratégia, hogy ugyanezt a jelenlétet akkor elérjétek. Facebook, TikTok, YouTube. Really? TikTok? TikTok, az úgy kezdődött, TikTok started hogy a Covid alatt ugye ben voltunk during zárva COVID, we were fél locked évig, up for half a year. és nem volt turizmus, No tourism, és csak hogy fenntartsuk a kapcsolatot az emberekkel, just to maintain a Volt relationship egy with Mataji. people. There was a Mataji. imád beszélni, She loves to speak. és elkezdte a TikTok csatornát. She started the TikTok channel, És nem tudom, fél év alatt 100 000-es követő tábora lett, and within half a year she acquired 100,000 followers. most Wow. már egy ilyen celeb. Now she's a celebrity, És nagyon hiteles, az a titka, hogy ő nagyon hiteles. and her secret is that she's very Consistent. authentic. Authentic. Yeah. Az életéről, a családjáról, About her life, her Krishna family, völgyről, Krishna Valley, filozófiáról, philosophy, mindenről prédikál. is preaching of everything. Nagyon imádják az emberek. People love her, Most már jönnek ide, hogy a vallabit keresik. and they are coming here that they are looking for her, Wow. they're looking for Wallaby. Wow. So she goes around shooting different things on the farm. With her phone? Körbe megy, és akkor Mhm. telefonra Igen. videóztat Heti- így a farmról. Heti kétszer élőzik, Every week makes 2 live streams ez Facebookra megy, Facebook. és TikTok az meg, ahogy napi egy, vagy amilyen TikTok is témája van. daily one, or however it comes. Daily. Video, daily something. Neki Consistency is the key with these things. Look at her channel. Yeah, we should look at her channel. I don't use TikTok, but anyways, we ez can egy olyan download it. szintű prédikálás, hogy neki tavaly eltávozott a férje, 40 éves volt, agyrák, This is such a preaching. Like last year, her husband passed away. He was 40 years old,
És ő ezt is megosztotta a közönségével, And he also shared that on hogy egy krisnás miből merít She shared támaszt, that on her TikTok. Ah. hogyan éli meg ezt a veszteséget. and so she shared how can we go through difficulties in life like this, where can you get inspiration and support Some from? Bhagavad Gita, something she spoke Ez about. a tökéletes bemutatása a filozófiának, mert hogy hogyan alkalmazzuk. This is the perfect show of the philosophy, how we apply the philosophy in our life. És ő neki a követő tábor az 10 évesek. And most of her followers are like in their tens, so they're very young, Yeah. very young school children. Kids, school kids. Ez egy nagyon fontos időszak, ez a 10-18 év közötti. Nagyon Between 10 fogékonyak. and 18, it's very special, important age. They are very receptive for new things. És tehát nagyon sokan már mondták, hogy ők krisnások akarnak lenni. And many of them are saying that they want to be Hare Krishnas when they grow up. Oh, nice. Big impact. It's amazing. A legnagyobb erősségünk most a TikTok egyébként. So this is our main strength now, this TikTok preaching. That's all very, very inspiring, very interesting. Nagyon inspiráló, nagyon érdekes. Well, I mean, that's kind of just the overall view. I mean, there's so many details, but and it's very helpful for us to kind of understand. You translate them. I'll have more. I want some more questions. Tehát, hogy ez egy ilyen általános felderítő kérdések voltak, de nyilván van még sok részletbe menő kérdés, mindez ideig nagyon érdekes volt. So, when we get some land, because that's why we are coming and seeing. Since you're in the tourism department, how do you advise the location of that land to be? Because we don't want it to be very close to the city, but at the same time, eventually we would like people to come. So, what do you recommend in terms of location? Tehát, hogy nyilván azért is vagyunk most itt, mert szeretnénk akkor egy saját földterületet majd Amerikában, ami még nincs, és hogy a választásban kérnénk a te nézőpontodat, hogy turisztikai szempontból mondjuk a városnak milyen közelség ideális, mert nem akarnánk nagyon közel a városhoz, de aztán szeretnénk, hogy idővel azért jöjjenek emberek, tehát hogy milyen választás lenne ideális. Hát mi nem így csináltuk, de amúgy az praktikus, hogyha valami turisztikai látványosság, természeti látványosság a közelben van. We didn't choose like this, but it would be ideal if there is some tourist attraction nearby or some natural visited area nearby. Like the Balaton is close for you guys. Mint ahogy itt a Balaton mondjuk. Could be closer. A kilométer távolság az úgy vettem észre, hogy a 30 év alatt nagyon sokat változott itt nálunk. De hogy mennyi a jelentősége? Hogy milyen távolságra utaznak a vendégek. So it changed throughout these 30 years. How much people are willing to travel, how many kilometers they are willing to travel for tourism. Régen ez egy nagy utazás volt nekik Budapestről. This used to be like a great travel distance for them from Budapest to Most már here. ebédelni jönnek a Balatonra. Great meaning too much. Yeah. It was like a big trip Huh. to go. But nowadays they are going to have lunch at Balaton from Budapest. Oh. It's not so big distance for them right now. Okay. Okay. Y'all have any questions? I guess it seems the people who come here are generally older, the tourists, and then I guess the online preaching about here, the people are generally younger. What's the age group? Tehát, hogy úgy tűnik, hogy azok, akik ide ellátogatnak, ők általában egy idősebb korosztály, és akkor van az online prédikálás, ami pedig inkább a fiataloknak szól. So what is the question? Yeah, I'm just asking, is that the case? Most of the people that visit personally are older.
I guess. Hogy a kérdés az, hogy jó ez a megfigyelés, hogy ide főleg idősebbek jönnek a völgybe. Időszakos ilyen változások vannak. There are periodical changes, like some periods. Az idősek és a gyerekek szervezetten szoktak jönni buszokkal, iskolák. The children are coming with bus, is with the schools, like for tours. És az ősz meg tavasz. És az öregek is, ugye? Igen. And also the old people, and that's autumn and springtime. Nyáron a családosok jönnek főleg, In the summertime, it's mainly family householders come. de van pontos kimutatásunk a vendégek megoszlásáról. But we have exact data about how the different groups are spreaded throughout the year. És pont megoszlik. Egyharmad nyugdíjas, egyharmad felnőtt, egyharmad diák. And it is equally shared, so it's 1/3 elders, 1/3 adults, and 1/3 children. Szeretnénk, hogyha több fiatal jönne. We'd like more young people to come. Igazából a nyugdíjasokat nem is hívjuk, és ők jönnek maguktól. We are not inviting elders, but they come by their own accord. Imádnak minket. They love us. Fiatalokat akkor tudnánk elhívni, ha specifikus programokat tudnánk nyújtani. If we could give specific program which attract young people, then we maybe could invite more of them. És ez is egyfajta irány. A Goswami Maharaj fajta prédikálása az a fiatalokat célozza, és megpróbál minél több programot ide szervezni. So this is served by, and this purpose is served by Goswami Maharaj, who is trying to make programs which are directed towards the younger generation, and we try to organize some of the programs into Krishna Valley. Are we running low on time? No, I mean, if you have more questions, you can ask. Yeah. Do you encourage people during the tour, especially maybe if they're of younger age, to like some sort of program for them to stay here and work? Like, hey, you can stay here and work with us, kind of thing. Hát, hogy van arra egy rendszer, vagy ezt szoktátok csinálni, hogy amikor jönnek főleg új fiatalok, akkor ajánlani nekik lehetőséget, hogy maradjanak, akár olyan, hogy akkor szolgálni, vagy valamilyen kertészetben tanulni, vagy bármi ilyesmi. Persze már évek óta csináljuk ezt. Since years we've been doing that. Since years we've been doing. Van egy bakta program, Vilasuka Prabhu vezeti, és hogyha látunk érdeklődőket, akik itt általános turisták, és a vendégvezető látja bennük, hogy érdekli, akkor azonnal felveszünk a kapcsolatot, elkérjük a kontaktot, és átadjuk. So those who are showing around the tourists and newcomers, then if they see somebody who is interested more, then they exchange contacts, and the contact is given to their channels. Mivel az egész országból érkeznek, ezért hogy megpróbáljuk mindig az adott központhoz csatornázni az érdeklődőt. Ez egy nagy nehézség egyébként, hogy nem helyiek, hanem valahonnan jönnek, és akkor az ő közelükben találni egy olyat, hogy tudjanak kapcsolni, de most már online van minden, szóval igazából a legkisebb faluba is követik Goswami Maharajot a YouTube-on. So generally we try to connect because they are coming from all over the country. So it's a difficulty for us that we have to find something suitable for them, which is closer to them. Generally some option. But now, since the online is pervasive all around, even in the smallest village, some people are following Goswami Maharaj's YouTube channel. Nice. I know you have this 1% tax donation program, but when people actually come and visit, they see there's something like genuine here. Do people ask, or is there some sort of like donor program where now they'll give like 100 a month or something like that? Tehát, hogy hallottuk, hogy van ez az 1%-os adományozási lehetőség az emberek számára, de mégis amikor mondjuk eljönnek ide és látják, hogy egy ilyen őszinte törekvés van itt, hogy valami értékeset létrehozni,
akkor szoktak-e itt adományozni, vagy van itt valamilyen adománygyűjtő program, adományozási lehetőség az emberek számára? Hogyha ide jön valaki és itt jön föl benne az, hogy szeretne adományozni, akkor rád és jával ott van a láda, mindenkit oda irányítunk. Ha már följön benne az, hogy szeretne tehenet támogatni, mert a tehenészetben is ott az információ, akkor azt is megteheti. A Krishna völgyi honlapon is van egy ilyen adományozós rész, ahol különböző dolgokra lehet adományozni. Ezt mi nem szoktuk így nagyon intenzíven, erőteljesen mondani nekik. Hogyha látjuk bennük, hogy szeretnének, akkor én ezt erősíteném egyébként. Bocsi, sokat beszélek majd. Maybe I translate. So, when people have the urge to give some donation here when they come, then we always channel them towards Radheshyam and to just put it in the box. In the box, okay. But if someone has an inspiration prior to visiting or after visiting to support a cow, because they see here that is a possibility to support a cow's maintenance, then that's there. There is also a part of the website of Krishna Valley where they can support, but we don't push them directly towards this, so we are not giving them so much emphasis on supporting. But I personally would strengthen this part of the communication. Mert nagyon sokfajta segítés létezik, és ezt szeretném így egységesen megjeleníteni, mert tud pénzzel, munkával, tárgyadománnyal, szaktudással is segíteni. So there is many ways to support, and I would like to gather that on one place so people can see that you can support either by money, by work, by some physical objects or some physical things, or by knowledge, like if you have some specific area that you're good at and maybe invest your intelligence. Yeah. She said they take feedback. What part of the farm project do people most like, and then do they say anything negative about any parts? Említetted, hogy vannak ilyen visszajelzési lehetőségek. Mi az embereknek az általános visszajelzése? Van valami, amit szoktak így kritizálni, so they critique something, or they have favorite parts? Yeah, well, like, do they love the cow protection? Van, Do they amit hate kifejezetten maybe? szeretnek, és akkor annak hangot adnak, mondjuk a tehénvédelmet, vagy valami. A Krishna völgyi búcsút szoktuk monitorozni. We're generally monitoring the Krishna völgyi búcsú, is fair. Olyan, a negatív az annyi kevés az árnyék. The negative is generally that there is not enough shade. Yeah. Okay. Nagyon szembetűnő nekik az, hogy a tisztaság They really like the cleanliness Yeah. and the és a purity, szervezettség. and that everything is well organized. I know. How many foreigners you get visiting? Mennyi külföldi szokott érkezni? Ezt nem mérjük We're pontosan. not measuring that exactly. Egy 10% a külföldi, 10%. és főleg németek, Oh, so Generally German. akik már életvitelszerűen itt vannak környéken, Who are Balatonon. living around Balaton as their life. So they're living in Hungary. És egyetlen egy foreigners who live in Hungary. Yeah, Ah. ide költözik. German. De egy indiai Here. YouTube videó miatt nagyon sok indiai jön. But because of hogy